Pár nap van hátra az iskola kezdésig. Aki még nem szerezte be esetleg az írószert, még most is széles választék áll a rendelkezésre a kisebb írószerboltokban is. Árban az elmúlt évhez képest nem tapasztalni változást az iskolatáskák terén sem. Minőségben viszont már jó ideje alapvető elvárás az ergonomikus kialakítás. A leendő elsősök számára pedig különösen fontos lehet a jól megválasztott iskolatáska. Nagyon sokat változtattak a nagy kerek. Tehát előnyükre legyen szólva, tehát az iskolatáskáknak az árai én szerintem elérhető áron kínálják, nagyon jó minőségűek, és vízállóak a táskák, úgyhogy 2-3 évet én szerintem kényelmesen el tudja hordani a gyerek, és ez strapabíróak. A minőség a füzetek esetében is előtérbe helyeződik, erősebb spirállal rendelkező füzeteket is készítenek a gyártók, amelyek változatos mintázattal rendelkeznek. Az eladó elmondása alapján sokan olyan füzetet választanak, ami a legerősebb spirállal rendelkezik, vastag, elválasztó címkék vannak benne, hogy több tantárgyat is egy füzetbe írhassanak, ne kelljen többet vinni. Inkább a színes füzeteket szoktam én ajánlani, mert már ezeknek a borítója, van olyan strapabíró is erős, hogy nem igényel borítást, nem is igazán borítanak ma már, hanem inkább ezt az átlátszó borítót használják a tankönyveknél is, van belőle olyan, ami két oldal tapasztható, vagy pedig úgy működik, mint a tapéta, és akkor azt ragaszták rá. Idén nincs kifejezetten sláger, mint a változatos igények szerint válogatnak a gyerekek és a szülők, a lányok körében népszerűek az állatos minták, a fiúknál inkább klasszikusan az autósak. Szeptember 1-ével az óvodások számára is elkezdődik a nevelési év. Ilyenkor sok helyen szoktak kérni egy kis kezdőcsomagot. Amit az óvodába igényelnek, tulajdonképpen amiben mi segíteni tudunk, az a rajzlap, a színes papírok, azokat nagyon szeretik. Az hajtogatáshoz is használják a gyerekek, nyilvánvaló a kreativitásukat fejleszti, temperát tudunk nekik adni, nagyon sokféle színárnyalatban van kisebb-nagyobb kiszerelésű is, ragasztót, amit még visznek, aztán ami az egységcsomagban, ugye a tisztasági csomagukban, amit igényel az óvoda, az a WC-papír, kéztörlő, szalvéta, tehát ezeket mind tudjuk biztosítani a számukra. Az első szülői értekezleten még sok helyen pontosítanak a szükségleteket illetően. Gyakran előfordul, hogy az első körben beszerzett eszközöket még ki kell egészíteni.